Köszöntök mindenkit szeretettel! Ebben a videóban azokat a csalási módszereket fogjuk áttekinteni, amikor negatív érzelmek felkeltésével próbálnak tőlünk adatokat vagy akár pénzt lopni a csalók. Itt most elsősorban nemzetközi példákat fogunk erre nézni. Na nézzük, hogy mi az egyik leggyakoribb trükk, amire a csalók hivatkoznak, amikor felfüggesztett, illetve zárolt fiókkal ijesztenek ránk. Pénzintézetek nevében küldenek hamis e-maileket. Itt ugye arról szól a megszólítás nélküli e-mail, ez nagyon fontos, tehát nincs megszólítás, vagy személytelen megszólítás, az a lebuktatójel, az, hogy ugye ez egy biztonsági értesítés, és blokkolták a bankfiókunkat. Ránk ijeszt, próbálja a racionális döntést meggátolni, rögtön egy jel az átverésre. Ugyanez a forma, itt is egyébként nincs személyre szabott megszólítás, erre nem szabad rákattintani, viszont az egeret, a kurzort oda kell vinni, hogy milyen linkre próbál minket vinni, valószínűleg nem a Bank of America hivatalos honlapjára. Itt szintén ugyanez a séma, itt egyébként tehát feladót mindig meg kell nézni, ennek semmi köze nincsen a Bank of Americához, tehát ez egy teljesen más végződésű, már csak ez az egyetlen jel lebuktatja azt, hogy itt csalásról van szó. Ide nem szabad kattintani, mert ez sem az a link lesz, ami a Bank of America hivatalos oldalára vezet. Ilyenkor ugye csalók visznek minket egy olyan oldalra, ahol nekik kell megadni az adatainkat. Itt is egyébként, ha semmi más nem buktat le minket, az ijegységen kívül ez egy borzasztó e-mail cím, a feladó e-mail cím, ez tutira, hogy nem a Bank of America hivatalos e-mail címe. Tehát amikor valami ránk ijeszt, azonnal gyanakodjunk. Itt, hogyha tovább megyünk ebben a csalásban, és megpróbáljuk ugye megvédeni a pénzünket, akkor a csalók által kreált honlapra visz minket. Itt a link lesz amúgy a lebuktatóját, ez nem a Bank of America honlapja, és utána meg kell adni az adatainkat, de már a csalóknak kell megadni, és akkor itt nagyon szépen, részletesen minden információt kikérnek tőlünk, hamis oldalon kérik az adatokat, e-mail szinkronizálás jelszavával, itt még az e-mail címünk adatait is ellopják, tehát hogy be tudjanak jelentkezni helyettünk, és akkor úgy tudják a banki ügyintézésünket is biztosítani. Tehát rendkívül óvatosnak kell lenni az ilyen e-mailekkel, és ez mind csak egy ijesztgetésből indult, tehát hogy korlátozták a bank fiókunkat, és akkor megijed az ember, és követi az utasításait, pont ez a céljuk a csalóknak. Tehát legyünk nagyon-nagyon-nagyon óvatosak. Ugyanez, az egész, minden ugyanez itt a PayPal nevében játsszák el. Ha semmi más nem, akkor a feladó e-mail címe az lebuktató, ennek semmi köze nincs a PayPalhoz. Utána, hogyha valaki ezen tovább megy, akkor a csalók által kreált PayPal hamis oldalra jut, és az adatait kéri, de ez már mind a csalóknak az oldala, tehát nem szabad ezeknek bedőlni. Ez az üzenet szintén fiók felfüggesztésére figyelmeztet. Gondoljunk már bele, ez a Hi Dear megszólítás mennyire életszerű egy bármilyen pénzintézet, vagy akármilyen hivatalos szerv nevében. Tehát ha semmi más nem, akkor csak ez lebuktathatja a csalókat, de egyébként ugyanúgy ránk ijeszt, mint a többi e-mail. Ez az Apple nevében írt hasonló átverés. Az Apple biztos, hogy nem küld ilyen tárgyú e-maileket, a design sem túl életszerű, nem hiszem, hogy az Apple ilyet szerkesztett. Ezekre is érdemes odafigyelni, tehát ez túl egyszerű, túl primitív az egyáltalán külső megjelenése. Hasonló bevett módszer a ránkijesztésre, amikor lejáró jelszavakkal, jelszó frissítéssel, adategyeztetéssel keresnek meg minket a csalók, persze nem ők, hanem ugye másnak kiadva magukat, itt ugye eBay-nek adják ki magukat. Árulkodó lehet, hogy itt sincs személyre szóló megszólítás, hanem általános megszólítás van, ez a csalásokra nagyon jellemző, kivéve a kifinomult csalásokat, ahol már névre szólóan kapjuk, de ezek még egyelőre ritkák, bár valószínűleg a jövőben egyre inkább lesz majd ilyen. Tehát itt az eBay nevében ijesztenek ránk, hogy ugye a felhasználói fiókunkat felfüggesztették, és akkor erre a borzasztó gyanús linkre kattintva mindent rendbe hozhatunk, vagy legalábbis a pénzünket biztos, hogy elveszíthetjük. Lejáró jelszóra figyelmeztet egy egyetem, a My University,
és akkor itt is ugye az, hogy hálózatfelhasználó, de nincs meg, egy egyetem nem így küldi ki a munkatársainak vagy diákjainak az e-mailt, tehát ez nagyon-nagyon gyanússá teszi. Nagyon érdekes, hogy ugye 24 órán belül, tehát sürget, ránk ijesz, sürget, nyomás alá helyez, ez is átverésekre utaló jel. És akkor itt van a link, ahová kattintani kell, nagyon-nagyon érdekes. Ez a hivatalos e-mail cím, ez myuniversity.edu/renewal, a csalók címe pedig edurenewal.com, tehát hogy betűről betűre, szóról szóra, írásjáról írásjára meg kell nézni a küldött linket, vagy az e-mailt, ahonnan kaptuk, mert ha semmi más nem, akkor ezek az esetek nagyon nagy többségében lebuktatják a csalókat, tehát ezekre nagyon-nagyon figyeljünk oda. És hát itt is ugye lejáró jelszóra figyelmeztet, mennyire életszerű az, hogy úgy kapjuk az üzenetet olyan megszólításra, hogy hi. Tehát ez nem hivatalos megszólítás, tehát már ez lebuktat, tehát a Microsoft Corporation majd biztos így szólít meg minket, és ez pedig nem a hivatalos weblap, amire irányít minket ez a link. Tehát ezért mondom mindig azt, hogy a kurzort vigyük rá ezekre a linkekre, hogy írja ki, hogy mi az a valós URL, ahová vinni akar minket, mert az lebuktatja, sok esetben lebuktatja a csalókat. Tehát nagyon-nagyon-nagyon-nagyon észnél kell lenni, és nagyon meg kell figyelni a részleteket, az ördög mindig a részletekben rejlik, ezt szoktam mondani. Itt egy valódi Gmail fiókra érkezett egy hamis jelszóváltoztatási kérelem, tehát ezt is nagyon meg kell nézni, amit valójában nem a Google küldött, bár az aláírásban ugye a Google jelenik meg, és az e-mail feladója sem finoman szóval nem tűnik egy hivatalos e-mail címnek, amit a Google küld. Tehát ezeket mindig meg kell nézni nagyon aprólékosan, és a küldött link sem feltétlenül tűnik a Google hivatalos linkjének, gmail.com végződése van. Itt is adategyeztetésre hív fel a Gmail, csak úgy a semmiből, mindenféle indoklás nélkül. Ez is hasonló, itt is ugye e-mail adatbázis frissítése miatt írnak nekünk. Nagybetűk, kisbetűk indokolatlan használata azonnal lebuktató jel, álhírek esetében is, csalások esetében is. Dear user, a megszólítás túlságosan általános. Semmi köze nincs a linknek, a link is mindig nagyon fontos, semmi köze nincsen az Outlookhoz. Tehát ezeket meg kell nézni, furcsa szavak vannak benne, elírások vannak benne, ezek mind lebuktató jelek, és ugye nem a hivatalos e-mail címről jön. A Netflix nevében is sok esetben kapjuk az üzeneteket, hogy update-elni kell, frissíteni kell a tagságunkat, adategyeztetés, semmiért nem küld a Netflix. Nagyon bevett az utóbbi időben, nagyon bevett szokás a csalók részéről, hogy a Netflix nevében küldenek üzenetet. Tehát látszólag ugye a Netflix nevében jön. És akkor mik a gyanús jelek összefoglalóan? Ránk ijeszt, tehát ami ránk ijeszt, érzelmeket kelt, azonnal gyanakodjunk. Tehát felfüggesztették, zárolták, rendkívüli váratlan dolog történt. Ezzel a rendkívüli dologgal próbálják kikapcsolni a kritikai érzékünket, és az érzelmeinkre hatnak. Sürget, amikor sürgetést látunk, mindig gyanakodjunk, gyorsan kell csinálnunk, hogy ne gondolkodjunk, nem véletlenül. Váratlanul érkezik, gyanús, Netflix-től kapunk valami adategyeztetés, miért kaptuk, nem számítunk rá, ilyenkor mindig azonnal legyen benne a gondolatunkban, hogy ez itt valami csalás lesz. Hirtelen semmiből adatokat kell frissíteni, miért kellene, ez is nagyon gyanús. A részletekben rejlik az ördög, ahogy azt már mondtam, betűről betűre meg kell nézni mindig a kapott linket, az e-mailt honnan érkezett, és sok esetben ugye nem a valós hivatalos e-mail címről jön, nem a valós hivatalos weblapra mutat a link, a kurzort kell rávinni, hogyha másképp nem megy a feladóra meg a linkre. Helyesírás hibák, félregépelések, ékezethibák, kisbetűk, nagybetűk indokolatlan keveredése, az szintén személytelen megszólítás, szokatlan megszólítási stílus, hello, hi, ilyeneket nem küld hivatalos szerv. Mindig észnél kell lenni, ez egy nagyon fontos tanács, és észszerűnek kell maradni, nem szabad megijedni, mert pont ez a csalók célja. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet!